Időről időre van az úgy, hogy egy játék iszonyúan elkap és nagyon beszippant. Ez nem is mindig társas játék, van, hogy videójáték, vagy valami teljesen különböző játék, de ez tényleg nem túl gyakori. De nem olyan régen megtörtént megint ez velem. Egy apró kis fizikai, logikai játék, a Geeker Super Slide szippantott olyan szinten be, hogy ez tényleg beteges. Ma erről fogunk beszélni. A Geeker Super Slide egy részben fizikai, részben digitális kis konzol, amivel egyetlen egy játékot lehet játszani, egy ilyen analóg gyerekkorunkat idéző logikai Tetris tulajdonképpen. Az a vicc, hogy ezt a játékot teljesen véletlen találtam a Geeker oldalán, magát a gyártót se ismertem, amire Amazonon valami félelmetes mennyiségű kritika volt, és nagyon jók, nagyon magas pontozással. Hát gondoltam, hogy miért ne? Rendelek belőle egyet, megnézzük, hogy mit tud ez a játék. És az a vicc, hogy ez a játék nem csak hogy tetszett, de tényleg úgy Isten igazán beszippantott. Érdemes lesz a videó végéig itt maradni, mert szeretnék kisorsolni közöttetek nem egy, hanem 4 egészen különböző jellegű Geeker Super Slide-ot, de erről majd egy kicsit később beszélünk. Hogy néz ki ez a játék? Mit tud? Mit jelent az, hogy részben analóg, részben digitális? A játék egy ilyen kis fizikai tálcából áll, amivel különböző méretű és színű elemeket teszünk be. A piros elem, ez az elem, a fő elem. A játéknak a célja az, miután behelyeztük a különböző elemeket ebbe a kis tálcába, hogy valamilyen úton, módon a piros elemet eljuttassuk a tálcának a legaljába, minden esetben középre. Amikor ez a piros elem beér ide a tálca aljába középre, úgy sikerült az adott pályát elvégeznünk, és mehetünk tovább a következő pályára. Mit jelent az, hogy a következő pályára megyünk? Itt jön képbe a játéknak a digitalitása, be lehet kapcsolni a játékot, és mikor bekapcsoljuk a játékot, kiírja, hogy hányas pályán vagyunk, ez a 33-as pálya, majd megmutatja nekünk, hogy hogyan rendezzük be itt a kis tálcán a különböző játék elemeket. Amit látunk itt a kijelzőn, ezt a mintázatot kell kiraknunk a tálcán. Nyomunk egy gombot, elindul a játék. Elkezdtem játszani rögtön, itt teljesen beszippantott megint a dolog, ugye ez történik, mindig ez történik, tehát ezt mondom, annyira jó az a játék. Szóval, magyarázok tovább, ezt a piros négyzetet valahogy lehozzuk egészen alulra középre. Hogy tudjuk ezt megcsinálni? Hát ezt úgy tudjuk megcsinálni, hogy valahogy, ugye, mit tudom én, itt kéket ide lehozzuk egy kéket, ide áttesszük a sárgákat. 3 hours later. Piros lent van, és a piros bent van középen, kapok egy kis tűzijátékot, és megyek tovább a következő pályára. A pályák 1-től egészen 527-ig mennek. 527 pályában nem egy kis rohadt konzol van. De még mielőtt belemennénk, hogy ez a sok pálya hogy néz ki, azt tisztázzuk, hogy miért csúsztam rá erre a játékra, miért ilyen fán ez a játék. Iszonyú jó érzés húzogatni, ezt most akkor befejezem a mondatot, hogy itt tiszta legyen, ezeket az elemeket. Jön majd az idézet a Blikben. Hajnóci Soma, iszonyú jó érzés húzogatni. Az a feeling, hogy mindig elindítod, odaragad. Elindítod, odaragad. Ja, mert amiről nem beszéltem, bocsánat, és ez iszonyú fontos, mert ezek a kis elemek, amiket beteszünk a játékba, mágnesesek. Tehát ezek nem esnek ki. Egy kiesett, jó, de most nagyon megfordítottam. Tehát a lényeg, ami lényeg, annyira mágnesesek, hogy benne maradjanak. Nyilván, hogyha elkezdeném őrült módon rázni, akkor a összes kiesne. Jaj, öreg csontjaim! Ilyen pici kis csapágygörgők vannak benne, maga a tálca pedig mágneses. És amikor húzod a tálcán a görgőt, van egy ilyen kattogása, és jó érzés. Nem tudom miért, annyira jó érzés húzogatni ezeket a kis cuccokat itt a tálcán. Valahogy a mágnesektől, meg a csapágytól, meg ahogy mindig elindítod és nekiütközik a falnak, egy tényleg sokkal-sokkal jobb érzés, mint ez digitálisan játszani. Kiadtak magához ehhez a konzolhoz egy segítő appot, amiben benne vannak a megoldások, meg ott is tudsz egyébként játszani. Azzal úgy nem lenne kedvem játszani a telefonképernyőn, nem fán a játék. Viszont itt, így, hogyha ezeket a műanyag bizbaszokat húzogathatom, így igazán funky, igazán élvezetes. De tényleg csak azt tudom mondani, hogy ki kell próbálni, akinek eddig a kezébe adtam, gyerekkori barátaim, unokahúgom, sógorom, bárkinek, mindenki imádta. Olyan szinten, hogy kivittük lapföldre ezt a játékot magammal, egy gyerekkori barátommal, és végig a repülőn, végig esténként, amikor már lazítottunk a túrák után, ezekkel a, hát mondhatom, puzzle-ökkel bíbelődtünk. Lehet a különböző pályák között léptetni, itt mondjuk lépek, előre megyek egy csomót, akkor itt az 57-es pályánál vagyok. Az legelső pályák
bot egyszerűek. Akár 5-10 másodperc alatt meg tudod csinálni. Ugye kevés a komplexebb elem, de minél előrébb vagy, minél több pályát megcsináltál, annál több ilyen kék elem kerül bele, annál nehezebb manőverezni a piros elemmel és azt lehozni középre. Én jelenleg a 121-es pályán vagyok, egy picit beragadtam a 121-es pályán. Nagyon sokszor az van, hogy ülök a rettyón és húzogatom ezt a szart, és azon feszengek, hogy úristen, hogy fogom megoldani ezt a pályát, és vannak, hogy napok mennek el egy-egy ilyen pályával. Maga a konzol tényleg jó minőségi. Itt hátul kell bele 2 darab ceruzaelem, elég sokáig jó, nekem még nem merült le, pedig most már egy hónapja püfölöm. Jók a gombok, rögtön reagál a dolog, tényleg annyi pályát léptet, amennyit lépni akarok. És ami nagyon jó egyébként, hogy ilyen kis gumitalpak vannak a konzolnak az alján, emiatt amikor leteszed az asztalra, tényleg nem megy jobbra-balra. Most úgy tényleg rátettem, és úgy nyomom. Bárhogy lehet húzogatni, nem lesz gond, nem csúszik el maga a konzol, jó? Ez iszonyú jó. Emellett magában a konzolba be van építve egy megoldás segítő funkció, hogy ne legyen olyan problémát, hogy elakadsz valamelyik pályával. Itt az L funkció, a Learn funkció, ezt hosszan megnyomom, és bekapcsolja ezt a tanító funkciót. Mutatja, hogy melyik elemmel kell hova menni, hogyha jobbra nyomok egyet, mutatja, hogy ezzel menjek föl. Felmegyek. Ezzel balra, és végigmutatja a megoldását annak, hogy tudsz eljutni oda, hogy aztán meg tudsz csinálni a játékot. Egyébként így, hoppán, gyors volt Soma, elég jó vagy benne. Tudom, mert folyamatosan ezt a szart püfölöm. Mi az, ami hibázik belőle? Ami nekem nem tetszik ebben a játékban, és ez nem különösen a játéktól függ, az az, hogy nem adnak hozzá egy tokot. Egy ilyen dobozt adnak, amiben lehet tárolni a dolgot, de hát ez egy kartondoboz, amiben jobbra-balra csúszkálnak a extra elemek. Én az Amazonról rendeltem hozzá egy ilyen tokot, egy ilyen, hát ilyen félig meddig kemény tok, nem nagyon kemény. Ez iszonyú jó. Beleteszed, puk, itt van, itt a kis cipzáros részben lehet tárolni ezeket a kis elemeket. Ez is fantasztikusan jól működik. Nem értem, hogy miért nem lehet vagy adni hozzá egy ilyen tokot, vagy hogy a Geeker miért nem ad lehetőséget arra, hogy egy ilyen tokot lehessen rendelni tőlük. Szerintem egy olyan kihagyott zicser, mert tényleg így szuper ez a játék. Így tudom bedobni a táskámba, így nem fog szétesni, így nem fog tönkre menni a kartondoboz. Ha ezt bedobjátok a táskátokba, ezt a játékot tényleg bárhol lehet játszani. Hogy hol? Tényleg bárhol. Otthon a kanapén, egy erdőben, egy menedékházban, egy hegy tetején, egy repülőn, tényleg bárhol. Ami még tök jó, hogy van rajta egy ilyen auto power off feature, nyilván, hogy ne menjen az elem, de nem kapcsol ki túl korán, viszont amikor picit elhalványul ez a képernyő, miközben te végig játszottál vele, és aztán adott esetben kikapcsol, miközben még mindig játszol vele, az az igazán demoralizáló érzés. Az, amikor igazán úgy érzed, hogy tönkretett a játék, mert te próbálod megoldani a feladványt, ő meg közben kikapcsolta önmagát, mert azt hiszi, hogy nem játszanak vele. Én a cuccot a Geekernek a hivatalos oldaláról rendeltem, megkerestem a Geekert, a céget, hogy legyenek már kedvesek, egyrészt küldjenek egy-két különböző szint. Van a csajos, van a nagyon fiús, van a kicsis fiús, meg van ez az általános színű, ugye ez volt az első játék. Szeretnék majd kisorsolni közöttetek egyet-egyet egyébként mindegyik színből. Ha valaki nem nyerne, volt olyan jó arc a Geeker, és küldtek egy kuponkódot, tehát aki nézi a videót, pötyögje be ezt a kuponkódot a Geekernek az oldalán, most ide kiírtuk, és ezt bepötyögitek, akkor kaptok x% kedvezményt, nem emlékszem mennyit, ennyit, úgyhogy ezt is jegyezzétek fel. Úgyhogy szerintem érdemes ezt megrendelni. Én egyébként rendeltem többet is tőlük, csak azért, hogy majd adjak ismerősöknek ajándékba, mert szerintem nagyon funky kis játék. Magáért, a videóért a Geeker nem fizetett, ezért mondom, hogy nem egy szponzorált tartalom. Itt a remek lehetőség, hogy nyerjetek egyet, valamelyik ilyen Geeker Super Slide-ot megnyerjétek. A feladat semmi más, hogy iratkozzatok fel a csatornára, most is, mint mindig, nyomjátok be a lájkot, és ha gondoljátok, hagyjatok egy kommentet. A szerencsés nyerteseket pedig a következő videó komment szekciójában fogom kihirdetni. Most pedig ne haragudjatok, de dolgom van. Nem viccelek, ennyi volt a videó. Tényleg ennyi volt. Állítsuk le a kamerát, jó?